Korán van, még csak délután. Majd de nem az tudom őcs ki ez, később de nem hívtak menő néz már, ki. hogy várnak egy üveg viszkivel, és hogy nincs mese, nekem is menni kell. Rajosan el is indulok, 15 perc és ott vagyok. Tudod, öcsém, hogy szeretem a Jack Daniels fűtve legyen. Mi nálunk ilyen az, amikor beindulunk. Mindig lazák vagyunk, soha nem izgulunk. Minden helyen ott vagyunk, ahol minden kácsit megkapunk. De hogy merre megyünk, még ma nem tudom. Csak az, hogy van egy koncert, amit elnyomok. Ilyen tapsot nem kapott senki más. Úgy vártak már, mint a messiás. A verdánk fullos M-paket, dög a stíl, ez a nem mindegy. Stabilak vagyunk, mint a svájci frank. A Johnny vezeti, meg heszelem a gácsikat. Hátul meg a szép öcsém, török pacek, csuk el a vér. És így tudod, hogy szeretem, nincsen baja, itt vagy velem.